Korábban soha nem volt az ember annyira igényes, annyira aktív, annyira megterhelt, mint a mai életben. Korábban soha nem volt annyira sürgősen, gyorsan szüksége energiára. A piacot ezideig olyan italok uralják, amelyek elsősorban koffeint, cukrot, meg aztán még néhány apróságot tartalmaznak. Tulajdonképpen semmi értelmük, csak felpörgetnek, de energiára lenne igazából szükségünk. A mérleg tehát negatív. A Kineto válogatott, kiváló hozzávalókból készülő ízletes termék. A piac tulajdonképpen szinte ordít más termékek után. Amennyire mi ezt ki tudjuk elemezni, a Kineto teljesen új útra lép. A Kineto az energiaforradalom. Kíméletes, tartós energia modern emberek számára. Egyedülállóan kombinálja a természet nyújtotta értékes energiahordozók hatóanyagait. A kávéval ellentétben a guarána a koffeint ingermentesen több órán keresztül kíméletesen adja a szervezetnek. Kiváló minőségű japán zöld tea. Évszázadok óta bevált a koncentráció fokozásánál és a sejttisztításnál. Fekete bodza. Bőségesen tartalmaz C-vitamint, valamint káliumot, foszfort és vasat. Csupa olyan anyagot, amelyekre a szervezetnek szüksége van a gyorsított energiafolyamatokhoz. Mate és gyömbér, hibiszkusz, csalán és gyermekláncfű adja a sok-sok létfontosságú vitamint, nyomelemet és ásványt. Csak a Kineto aktiválja az önben rejlő energiatartalékokat. Azt kívánom a terméknek, hogy sok embernek adja át ezt a dinamizmust, ezt a belső energiát. A Kineto a 21. század intelligens energia itala. Dupla energia, klassz íz, fele áron. Fogyassza a Kinetót algaitalai kiegészítéseként akkor, amikor napközben friss energiára van szüksége, hogy minden napot energiában gazdagon élvezzen, úgy, ahogy kívánja. Több energia, vitalitás és a jobb életminőség érdekében. Also ich treibe eine Menge Sport. Hát én elég sokat sportolok. A Kineto ehhez a legjobb. Ami igaz, az igaz. Van energiád, mégpedig tartósan. A Kineto engem igazán felépít. Egész nap dolgozom, este mégsem vagyok a buli elrontója.